Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban a Romániában terjedő álhír és átverési típusok egy részét fogjuk végigvenni, egészen pontosan annak egy speciális kategóriáját, ez pedig a fehér furgon legendája. A legnagyobb sajtóvízhangot kapott példa, ez Franciaországban történt, ahol elterjedt az, hogy román és bolgár állampolgárságú romák gyerekeket rabolnak, hogy őket aztán prostitúcióra kényszerítsék és szervkereskedelemre. Ez tehát az eredeti álhír, amiben ugye romák rabolnak Franciaországban, és a franciaországi roma, illetve romániai roma közösségeket, miután ez az álhír, ez a városi legenda elterjedt, nagyon sok támadás érte, a francia rendőrségnek és a francia állami szerveknek kellett beavatkozniuk, tehát nagyon komoly konfliktusokat szült ez az álhír. Ez egy nagyon erősen érzelmet keltő és ránk ijesztő hír, tehát a gyerekeink vannak veszélyben, a gyerekeinket rabolják el, de ez még egyszer mondom, az esetek többségében szerencsére egy városi legenda. Hogyha már a képet megnézzük, akkor itt láthatjuk ezt a fehér furgont, itt például amerikai zászló van rajta, illetve amerikai jelképek vannak rajta, tehát hogyha valaki a részleteket megnézi, és hogy az ördög mindig a részletekben rejlik, akkor már ebből a képből tudni fogja, hogy ez nem valószínű, hogy Franciaországban készült, illetve én nem vagyok járatos a katonai egyenruhákban, meg rendvédelmi szervek ruháiban, de ez sem feltétlenül biztos, hogy francia rendőrt ábrázol. A kép eredetileg egy amerikai oldalon jelent meg, egy amerikai politikai merénylet kapcsán, egy Trump-párti fanatikust tartóztatott le az FBI. Nagyon fontos a képek kapcsán, hogy ha a Google-t használjuk, akkor a Google képkeresőjével fel tudjuk keríteni, meg tudjuk találni a kép eredeti forrását. Itt például látszik a New York Times cikkében is megjelent ez a kép, tehát semmiképpen se Franciaországhoz, semmiképpen se franciaországi roma közösségekhez kapcsolódó hírből származik ez a fotó, tehát már a fotó egy átverés. Ez a fajta fehér kisbusz legenda egyébként az egész világot bejárta, tehát Kínától Amerikáig ez mindenhol felbukkan, tehát nagyon-nagyon óvatosan kezeljük ezeket a gyerekrabló híreket, gyerekrablásokról szóló híreket. Magyarországon egyébként fekete furgon legendájaként ismert. A pánikra jellemző volt az, hogy több országban is már a feljelentést tettek az állampolgárok, a félő, rettegő állampolgárok, hogyha már fehér furgonokat láttak, tehát hogy nagyon óvatosan kell ezekkel a pánikot okozó jelenségekkel bánni, és a közösségi médiában ugye nagyon sok poszt terjed, de amikor a közösségi médiában terjed valami, és csak ott hivatalos források nincsenek, megbízható médiumok ezeket nem közlik, akkor mindig gyanakodjunk. Tehát az álhírek, az átverések egyik nagyon fontos ismertető jele, hogy érzelmet keltenek, ránk ijesztenek, és ez a fehér furgon, vagy a világ más részén fekete furgon legendája pontosan ebbe a körbe illeszkedik bele. A gyerekeinket féltjük, tehát ez az egyik legerősebb érzelmi tényező, amikor a gyerekeink vannak veszélyben, és az álhírek készítői ezt pontosan tudják, és erre támaszkodva, erre alapozva keltik ezeket az értesüléseket. Hivatalos állami szervek felhívásai is megjelentek egyébként az esetről világszerte. A New York Times is foglalkozott a gyerekrablókról szóló legendákkal, roma közösségek ellen, Franciaországban is ugye közöttük sok romániai érintett is volt. Tehát próbálják az embereket, próbálja a mainstream média felvilágosítani erről, de hogyha a közösségi médiában valami futótűzszerűen terjed, akkor nagyon nehéz ilyenkor bármit is tenni, és amikor eluralkodik a pánik, eluralkodnak az érzelmek. De az ördög mindig a részletekben rejlik, és mindig józanul gondolkodva kell ezeket a híreket kezelni, bármennyire is ijesztőek és rémisztőek. Egy magyarországi példát is hoztam, tehát, hogy azt már mondtam, Magyarországon is ez a fekete furgon legendája időről időre újból és újból felbukkan a közösségi médiában, különböző csoportokban is pánikot kelt. Én nem mondom azt, hogy nincsenek gyerekrablások, ez nagyon-nagyon fontos, de figyeljünk oda, hogy a közösségi médiában futótűzként terjedő ijesztő információk az esetek nagyon nagy többségében, hála a jó Istennek, álhírek. Ez történt itt, ezt egy magyarországi kis faluban, ahol településkutatást végeztem, ott küldték át nekem, közösségi médiában terjedt, hogy sötétkék autóban ülő férfi a gyerekeket tortával akarja kicsalni, pontosabban becsalni az autójába és elrabolni.
A valóságban pedig az történt, hogy születésnapja volt az egyik gyereknek, és az apukája kék autóval vitte a születésnapi tortát az iskolába, és megkérdezte valakitől az utcán az autóból kiszólva, hogy merre van az iskola, merre kell kanyarodni. Semmi gyerekrablás nem történt, ez állt az eset mögött, de amikor a közösségi médiában egy ilyen elterjedés, akkor az emberek ezt komolyan veszik, és akkor ott vannak azok az előzetes félelmeink, hogy úristen, a gyerekeinket rabolják, meg hallottunk már fekete furgonos legendákról, amik újból és újból felbukkannak, akkor elég egy ilyen történet, hogy valaki leszólít egy autóból egy gyereket, hogy merre kell kanyarodni, és ott van nála egy torta, abból már rögtön el tud terjedni egy ilyen pletyka. Milyen gyanús gyerek vannak? Amikor valaki vagy valami ránk kijeszt, érzelmeket kelt, azonnal gyanakodjunk. Ez sok esetben álhírek és átverések jele. Gyermekekkel történő érzelemkeltés visszatérő jele az álhíreknek és a különböző átveréseknek. A gyerekeit mindenki különösen félti, tehát ez extrém módon érzékenyen érinti az embereket. Gyanús, hogyha valami csak a közösségi médiában terjed, csak a WhatsAppon terjed, csak egymás között terjed, csak pletyka szintjén terjed, mindig gyanakodjunk. Hivatalos forrásokat keressük. Egy világszerte létező városi legenda a fehér furgon vagy fekete furgon legendája, ezt is tudni kell, mikor ilyen hírekkel szembesülünk. Természetesen vannak gyerekrablások, én nem mondom, hogy nincsenek, de hála Istennek a rémhírek nagy része azért nem szokott igaz lenni. Amit tudok tanácsolni, hogy mindig a rendőrség hivatalos forrásaiból tájékozódjunk, tehát hogyha tényleg eltűntek gyerekek, akkor a rendőrségen megjelenik, akkor feljelentést tesznek. Amikor csak a közösségi médiában tűnik el valaki, akkor azért azt kezeljük fenntartásokkal. Hogyha valóban elrabolnak gyerekeket, akkor ott megjelenik hivatalos forrásokban, nyilvántartásban. És ajánlom romániai viszonylatban a Nemzeti Kiberbiztonsági Hivatal honlapját, itt mindig nagyon jó tippeket adnak, és ezekből jól lehet tájékozódni éppen mik azok a trendek, amikkel az embereket próbálják átvenni, és milyen jeleket kell ilyenkor figyelni, hogy tudjuk ezeket megelőzni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, a Média Detektív többi videójában még hasonló Romániában terjedő álhíreket és átveréseket is bemutatunk.